Madarak és drónok. Az Egyesült Államokban volt egy csoport, amelyik évekig azt az elméletet terjesztette, hogy madarak nem léteznek. Akkor mik azok a repülő dolgok az égen? Természetesen drónok. A csoport szerint az amerikai kormány az 50-es években kiirtotta a madarakat, és azóta drónokkal figyelik az embereket. A csoport több tüntetést is szervezett az elmúlt években, például a Twitter székháza előtt is. A Madarak nem léteznek nevű csoportot Peter McIndoe alapította, és az elméletük nem egy igazi összeesküvés elmélet, hanem csak egy vicc. McIndoe 2017-ben részt vett egy nőjogi tüntetésen, ahol azt látta, hogy az ellentüntetők nagyon abszurd dolgokat írnak a tábláikra. Ezért ő is abba a csoportba állt, akik a nők jogai ellen tüntettek, és azt gondolta, hogy ő is valami abszurd dolgot szeretne a táblájára írni. Végül azt írta rá, madarak nem léteznek. Azt gondolta, hogy ez körülbelül akkora hazugság, mint a nő ellenes üzenetek. Természetesen a táblája nagy figyelmet kapott ezen a tüntetésen, és többen megkérdezték, hogy mit jelent az, hogy madarak nem léteznek. McIndoe elmagyarázta, hogy a kormány olyan drónokat használ, amelyek úgy néznek ki, mint a madarak, és ezekkel figyelik az embereket. Ezután a csoport tagjai interjúkat adtak, tüntetéseket szerveztek viccből. Néhány év után McIndoe rájött, hogy veszélyes lehet, amit csinálnak. Ő azt gondolta, hogy mindenki érti, hogy ez egy vicc, és hogy az emberek 2 perc alatt rájönnek erre. Később azonban azt látta, hogy vannak olyan emberek, akik kritika és gondolkodás nélkül elhisznek bármit, akár azt is, hogy madarak nem léteznek. Ezért McIndoe nyilvánosan bejelentette, hogy az egész egy vicc volt, és csak be akarták mutatni, hogy az összeesküvés elméletek milyen abszurdak lehetnek. Miután ez kiderült, sokan támadták a férfit, és azt gondolták, hogy a CIA-nak dolgozik, és egy pszichológiai kísérletet végez az embereken. Ha szeretnéd ezt a szöveget PDF-ben is elolvasni, és szeretnél feladatokat is csinálni, és gyakorolni az új szavakat és struktúrákat, és szeretnél magyar-angol szólistát, és szeretnél lassú és normál tempóban audiót, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, ahol sok-sok más érdekes szöveget is tudsz olvasni, hallgatni, nézni. És ha szeretnél beszélgetni is, akkor gyere az Easy Hungarian klubba, ahol beszélgetünk a témákról és mindenféle dologról. Jó tanulást kívánok, sziasztok!